Sziasztok, Orasz97 vagyok, és itt van... Cuccaim nem változtak műsort. Aminek nagyon örülök. Jó? Csak egy cucc bemutatós videó, nagyon rövid. De úgy Violett, aztán ne nevessetek, de tök jó. Ja, és Paci csomag most is le van árazva. Ezt a kurva szart adta. Annyira örülök neki, hogy egyáltalán nem. Majd be fogom színezni. Ha leakciózzák, akkor majd tudik betölöm. Egy félt? Nem fér bele. Mindegy. Sziasztok!